Üdvözlök mindenkit! Itt vagyunk ezen a csodálatos napfényes reggelen. 8:30 van, majdnem. Jó magam pedig már Sopron külterületén tartózkodom. Hamarosan átlépjük az osztrák határt. Nézzük is meg, hogy kerültem ebben a korai órában ehhez az otthonomtól meglehetősen távol eső helyre. Hát nyilván a kocsival, amivel ülök, de nézzük meg, hogy hova megyünk. Üdvözlök mindenkit! Itt vagyunk ebben az 5 eurós napidőjű parkolóban. 9 óra 44 perckor meg is érkeztünk reggel. És ott mögöttem, de más, mint a Rax Alpen. 196 méter emelkedést tettem meg, itt vagyok a sűrű alpesi fenyvesben, és ez még csak 1 kilométernyi táv volt. Vágyfülű olvasóink hallhatják, hogy teljes legyen a képzavar, a csobogást, és bizony jól hallják, mert itt egy kis patak. Keljünk hát át rajta. Vajon sikerül? Igen. Szerény vízhozamú csermely keresztezi utamat. Ez azonban nem jelent akadályt. Gyakorlott túrázóként könnyedén átlépem, hogy folytassam utamat az alpesi dzsungelben. Érdekes alpesi növények keresztezik utamat, amilyen messze csak a szem ellát. Ott vannak. A szerény emelkedők mászása közben folyamatosan javul a kilátás minősége. Jelenleg éppen ez a látvány tárul a szemem elé. Érdemes megfigyelni a távoli hegylánc tetején a már 2 évvel ezelőtti videóban is megfigyelt széltermelés, pontosabban szélenergia általi energiatermelés nyomait. Most azonban menjünk tovább, még majd beérnek ezek a helyi túrázók ott. Remélem mindjárt elszáll ez a bogár, már elég rémisztő. Az ösvény kitettségehez képest nem olyan rémisztő. Szállja már el! Jelentem, a bogár elszállt. Menjünk hát tovább. Arra fogok tovább menni, és már megint elkövettem azt a hibát, hogy túl korán kezdtem el dokumentálni, hogy hol is vagyok. A látvány ugyanis folyamatosan fejlődik. Mondhatni, egyre szebb. Egyébként ott lent, véleményem szerint, az a szürke pötty a parkoló, ahol megálltam a kocsival. Bizony nem sokat jöttem azóta. Csupán 2,3 kilométert, de ez alatt 418 métert emelkedtem. Ennek köszönhető ez a látványos kilátás. A gigantikus bércek már elérhető közelségben látszanak. Meg kell valljam, hogy nem igazán értem, hogy fogok feljutni, ugyanis itt a törpefenyvesek között nem igazán látom, hogy a ösvény hogy vezetne fel oda! Elvileg erre a sziklasúsra kéne feljutnom valahogy, de hogy ezt bizony nem tudom. Úgyhogy megyünk tovább, és nézzük meg. Mindössze 3 kilométer alatt, amit eddig megtettem, már több mint 600 métert emelkedtem fölfelé. Úgyhogy most folytatom az emelkedést, hiszen már közel a cél. Még mindig meglehetősen messze van a hegy csúcs, úgyhogy most megint csak letekintek, és letekintésem közben megint csak észrevettem a parkolót, ahol parkoltam. Még mindig meglehetősen közel vagyok, szintben azonban már távol. Madárfalka repked a bércek között. Menjünk hát tovább. Határozottan szikla közelben vagyunk. Úgyhogy azt hiszem, hogy a látvány most már kifejezetten kellemes. És itt a válasz a kérdésre, hogy fogunk tovább menni.
Így. Erről a középcsúcsról érdekes formkincseket tekinthetünk meg. Mint az itt látható, a túra eddigi legtechnikásabb szakaszán csak a legprofibb túrázók képesek tovább haladni, sodronykötélen felkapaszkodva. Meglehetősen jól állok. Itt a sodronykötélen felkapaszkodva. Ott van a jól ismert parkoló. Most pedig a rosszul ismert hegyeken megyünk tovább. Ez bizony már kezd komoly lenni. Így kapaszkodtam fel az imént. Brutális. Szóval az imént itt kapaszkodtam fel a sodrony kötél segítségével, és miközben körbe tekintettem itt a hegy tetején, azt gondoltam magamban, hogy hűte, az egy hütte. És ez még nem minden, hiszen ott is van egy. Azt hiszem, jobb, ha tovább megyünk. Jelentem, Fennsíkkel érve. 1800 méter fölt járunk. A kis kápolna felé igyekezve belebotlottam Haller Lajos emlékművébe. A tragikus favágó balesetben elhunyt sportember gyakran járt hegymászóként ezen a helyszínen is. Egyébként arra fogok majd tovább menni hamarosan. Így a 4. kilométernél járva úgy döntöttem, hogy egy kis helyzetjelentést adok, ugyanis most értük el a 750 méter szintemelkedést, azaz a 3/4 kilométer, ahogy azt közismerten hívjuk. Azonban itt még mindig nincs vége, hiába értem fel a Fennsíkra, még tovább tart a brutál túra szintemelkedésileg, távban meg még inkább, úgyhogy folytassuk is. Újabb hasznos tájékoztató táblához érkeztem. Apró kulisszatitok, hogy nem ezekre a sárga bádog valamikre bízom a tájékozódásomat, hanem némiképp szofisztikáltabb eszközökre. Egyik kedvenc növényzetemben gyaloglok épp, a törpefenyves. Sikeresen kiverekedtem magam a törpefenyvesből, menjünk hát tovább utunkon. Íme a fenyves. Ez pedig a fenyves mögött feltáruló kilátás. További fenyvesek. Most pedig folytatjuk utunkat eme biztonságos hegynyívesvényen. Meglehetősen magasra jutottunk már a imént alaposan dokumentált hütte térségéből, és bizony itt látható, hogy ilyen hójelző karók szegélyezik az ösvényt, hogyha egy átlagos klímatagadóra jellemző mennyiségű agysejttel rendelkeznék, akkor most azt mondanám, hogy hát nincs is hó. Fennsíki körülmények vannak. Még szerencse, hogy tapasztalt hegymászók vagyunk. Menjünk hát tovább arra. Célunk ugyanis a Rax nevű hegylánc legmagasabb pontja, amelyhez hamarosan megérkezünk. Ha jobban emlékeznék egyetemi tanulmányaimra, meg tudnám mondani ennek a felszínformának a nevét. Szép szabályos gödör, valószínűleg glaciális eredetű, tekintettel arra, hogy az Alpokban vagyunk, magashegységű környezetben. Ha karcos lenne, azt mondanám töbör. Viszont az igazság az, hogy fogalmam sincs. Ott kaptatnak fel a szorgos hegymászók, a nem töbör mellett, a távolban pedig bizony ott van a kis kápolna. Utunk azonban most erre vezet tovább, fel a misztikus csúcsra. Érdekes repülőszerkezetek repülnek hangtalanul a fellegekben. Éles szemű nézőink szem előtt már feltárulhat célpontunk, a Gigászi csúcs, a Heukoppe, vagy Heukoppe, ezúton is elnézést kérek
osztrák nézőinktől a kiejtésért. Újabb repülő szerkezetet pillantottam meg. Itt vagyunk hát a RAX legmagasabb pontján, mondhatni RAX Max. Habár látok magasabbnak tűnő csúcsokat is a közelben, de ezek szerint azok nem a RAX-hoz tartoznak. Még egyszer mondanám, ha még nem mondtam volna, hogy 2007 méter magasan vagyunk jelenleg. Könnyű megjegyezni, ugyanis ez a méterben kifejezett magasság évre átváltva annak a dátum, amikor megkezdtem szakközépiskolai tanulmányaimat. Meglehetősen hűvös az idő, hanem brutális szinteket kell leküzdenem, úgyhogy hamarosan indulok is tovább, miután kigyönyörködtem magam a tájban. Ahogy körültekintünk Ausztria hatalmas hegyein, talmába kerít a gondolat, hogy mennyivel izgalmasabb, mint egy alföldi táj. Legalábbis számomra, nem akarom leszólni az alföldi tájat kedvelőket. Ott szemben pedig érdekes ütte együttes látható, valószínűleg gazdasági épületek. Most, hogy megkorítottuk a csúcsot, ami ott található, és sikeresen szétkrincseltem magam, amiért narráltam az előbb a helyiek füle hallatára, induljunk tovább. Méghozzá erre. Még egy utolsó pillantás a Heukoppe 2007 méteres csúcsára. Most már mind tudjuk, hogy miért nevezetes ez a szám. A gombák is fokozzák a táj impozánságát és egyben biodiverzitását is. Szemben pedig egy újabb extrém sportoló, megkérdőjelezhető ítélőképességű egyén, mögötte pedig döbbenetes szépségű hegyoldal. Bizony, ez az iszonyatos meredekség a magyarázata annak, hogy tudtam ilyen rövid távon ilyen gigantikus szintkülönbséget leküzdeni. A Heukoppiról ott ereszkedtem le, és bizony ilyen sziklaormok szegélyezik utam. Bámulatos a látvány. Induljunk el tovább. Rendkívül lassan tudok csak haladni, a látvány ugyanis folyamatosan extrém. Egyszerűen gyönyörű. Ragadozó madarakra felülről letekintős helyzetben vagyunk. Ott megy. Ott ragadozik. Micsoda látvány ez, de nem hiszem el. Micsoda sziklaormok. Jó hírem van. Az egyértelmű jelzésnek hála, pontosan tudjuk, hogy merre kell tovább menni. Bizony, utam során a törpefenyves kedvelők Mekkája tárult fel szemem előtt. Tripla lyuk. Szép kék növények. Bizony, jól látjátok, a törpefenyvesek között. Éppen ereszkedek vissza a Heukoppe alatti gerincen, amikor oldalt tekintve észrevettem ezt a gyönyörű tájat, ezt a hatalmas völgyet, és ezért szerintem egy pillantást érdemes vetni az ösvényre is, melyen éppen botorkálok. Ott botorkálok. Hát menjünk hát. A nap hol előbukkan, hol fellegek mögé bújik. Ahhoz képest, hogy tökéletesen a felhőtlen napsütéses időt jósoltak erre a vidékre ma, az Alpok is időjárás változékonyságát ismerve azt hiszem szerencsésnek mondhatom magam, hogy csapadék még nem jelentkezett eddig. Remélhetőleg nem is fog, ugyanis semmilyen vízálló termék nincs nálam.
miközben gyönyörködünk a tájban és a fura hangú madár röpködésében, gondoltam megosztok pár érdekes tényt. Az ideútról. 5 óra 40 perckor keltem, 6 órakor hagytam el lakhelyemet. Első megállóm pedig Sopronban volt, ahol mind a gépjárművet, mind jó magamat feltöltöttem különböző anyagokkal. Ezután pedig már mindegy 1 és 4 óra választott csak már el attól a parkolótól, amelyet már számtalanszor megtekinthettünk korábban. Aztán pontosan 10 órakor el is kezdtem a túrát. De hogy mikor fogom befejezni, az csak a befejezéskor fog kiderülni. Jelenleg pontosan 7,67 kilométert tettem meg, illetve 994 métert emelkedtem. Ennek a nagy részét, a 99%-át nagyjából az első 3 kilométeren, mint ahogy azt már említettem korábban. Menjünk hát tovább. Újfent vájtfülő nézőink vannak előnyben, ők ugyanis most akár tehénbőgést és kolompolást is hallhatnak. A Heukoppe oldalán vezető ösvényen sikeresen visszabukkantunk a már ismerős kápolnához és hüttéhez. Ott a hütte és a kápolna. Úgyhogy menjünk. Sikeresen megérkeztem a Karl Ludwig Haus nevű 1877-ben nyitott menedékházhoz. Azonban hív az út, ezért nincs időm megállni és bedobni valami finom eledelt, illetve hát valamikor az is kéne érni. Úgyhogy menjünk tovább. A túra következő szakasza is rendkívül ígéretesnek tűnik. Ahogy meggyőződésem szerint ezeknek a teheneknek sem túl stresszes az élete. Érdekes szöges drótakadályon küzdöttem át magam az imént. Gyanítom, hogy a tehenek távoltartására szolgál, akik ott vannak továbbra is a völgyben. Menjünk hát tovább. Erre. A tehenektől jobbra pedig újfent felbukkan a mélységes völgy, melyben a kocsit hagytam. Abba a völgybe fogok valahogy leereszkedni majd, de hogy, ez még nem világos. Ami viszont világos, az az, hogy mind látni fogjuk hamarosan. Jó hírem van azok számára, akik nem bánják, hogyha életben maradok. Nem ezen az ösvényen fogok menni. Ott látható a Predigtstuhl, 1902 méter magas csúcsa. Itt egy 10-20 méterrelni alacsonyabban állunk most, hiszen utunk nem vezet oda a Predigtstuhl csúcsára. Arra elnézve Raxvölgyi települést láthatunk. Ott érdemes megfigyelni a csúcson dolgokat. Itt az eszméletlenül felfoghatatlanság határát súrolóan meredek sziklafal alján valahol arra van a parkoló, ahova vissza kell érnünk. És itt ezen a kacskarongó szerpentinen nem jöttünk fel, hanem helyette kaptattunk a sziklán. Ott van a távolban a hütte, az előbb még azon a sziklafalon álltam itt. Illetve érdemes megfigyelni, hogy ott dobogtattam fel a Heukoppéhoz, illetve ott van a magasban maga a Heukoppe. Kicsit hasonlít a Gondor jelző tüzeinek egyik fáklyájához, illetve ott meg lehet figyelni az ösvényt, ahol visszaereszkedtem a Heukoppe túloldala felől. Most pedig folytassuk utunkat. Remélhetőleg most már tényleg nem lesz több szintemelkedés.
hiszen már bőven 1118 méter fölött járok. Miközben a fenségot fedezem fel, és számba veszem a jelentős számú hüttét, nem tudtam nem észrevenni, hogy minden valószínűség szerint ott szemben az a hütte, az a hütte lesz, ahol 2 évvel ezelőtt, vagy 3, megpróbáltunk betérni falatozás céljából, azonban aznap pont zárva volt. Keserű emlék. Maga a táj viszont rendkívül szép. Úgyhogy menjünk. Feltárul hát lassan a gigantikus völgy, melybe le kell ereszkednem. Úgyhogy kezdjük is meg. Nem tudom, mennyire adja vissza a videó, de bizony arra kéne leereszkednem abba az ösvényen, abba a völgybe. Semmi probléma eddig az ösvénnyel. Szépen ráérősen lehet haladni. Szóval itt poroszkáltam le ezen a extrém keskeny ösvényen. És ami még extrémebb, hogy az úriembert követve ott, erre fogok tovább poroszkálni. Hát... Most pedig elmesélem a történetét, hogy miért kellett ezen a női Wegführungon jönnöm. Nos, németül beszélő nézőim már sejthetik. Az eredeti útvonalat elmosta egy földcsúszamlás. Ezért kialakítottak egy újabbat itt. Ezen ereszkedtem most le. Ereszkedésem pedig folytatódik erre. Kicsit már ereszkedtem. Az újabb videókészítésnek oka a hegyoldalban feltáruló látvány. És innen ereszkedtem az imént. Azt nem értem, hogy ha ilyen magasan van az alpesi növényzet, akkor hol a felpesi? Jó hírem van, illetve ellenségeimnek rossz, még mindig élek. Wow! Sikeresen ereszkedek lefelé, és most abban a sokkoló élményben volt részem, hogy itt a lábamnál találtam ezt a kőzetet. Nagyon ritka, amikor egy egyszerű kőzeten ennyire látványosan megfigyelhetőek a alkotóásványok. Na de nem fogok úgy tenni, mintha értenénk bármit a földtanhoz, úgyhogy menjünk is tovább. Egyébként, aki nyitott szemmel, és még inkább nyitott lupéval jár kell a világban, az igazából rendkívül sok ilyen kőzetet láthat, amin rendkívül szépen látszanak az ásványok. Helyzetjelentés. Időközben már 600 méter fölé emelkedett a színsüllyedésem mértéke. Egyelőre minden rendben. Még mindig aggasztóan messzinek érződik a táj odalent. Úgyhogy azt hiszem, az lesz a legjobb, hogyha megyek tovább. Érdekes, hogy az útvonal miért nem ezen a szerpentinen hozott le a menedékháztól. Miért itt? De hát ha most már így alakult, akkor menjünk tovább. Újabb sikeres ereszkedés szakasz. És még mindig látszanak fent a menedékház és a kápolna, de most már határozottan alulnézetből látjuk. Az a jó ezekben a apró törmelékes kavicsos szakaszokban, hogy nem kell attól félni, hogy feleslegesen sok tapadás és biztos talaj lesz lábunk alatt. A könnyed ereszkedés továbbra is folytatódik. Ereszkedjünk hát. Ereszkedés közben ígéretes zászlós helyre lettem figyelmes. Nézzük csak meg közelebbről. Na, itt van közelebbről. Ez bizony egy létra. Itt vagyunk hát. A kilátón. Hát lent továbbra is kolompolnak a tehenek. És a kápolna még mindig látszik ott fent. De most már látni vélem azt is, hogy
Talán ott lesz valahol a parkoló. Menjünk hát tovább. Sikeresen túléltem a halálszakaszt. Már csak néhány száz méter ereszkedés van hátra, és meg is érkeztünk a parkolóhoz. Ilyen kis ártalmatlan a táj most. Szédítő és egyben büszkeséggel eltöltő érzés belegondolni, hogy nem is olyan régen, még ezeken a gigászi ormokon kaptattam, azokon a bérceken. Illetve még kevésbé régen, meg ezen a kis zászlós helyen lestem a kiáltást. Igen, csak látványos túra volt ez, kérem. Gigantikus fenevad látható. Itt. Első ránézésre a zászlóból úgy tűnhet, mintha már hazatértem volna, de ez bizony még Reichamú an der Rax, ahol a hazafias életérzés tovább erősítette az, hogy az étterembe, ahol betértem után tölteni tartalékaimat, az összes pincér magyar volt. Úgyhogy most már induljunk is haza. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt az újabb kalandot. Tartsatok legközelebb is velünk!